Hát a téli horgászataink száma azért nem szökik olyan magasba általában, mint a nyári. Itt azért jó be kell öltözni, és hát nem túl komfortos sokszor az időjárás, mint ahogy most sem. Viszont aki meg van mérgezve, az ilyenkor is megy. És hát ez nálunk is így szokott lenni. Ezért látogatjuk szinte minden évben egyszer a Nemes-Nándudvari Tőzeges tavat. Innen már egy filmet láthattatok tőlünk. De igazság szerint ez mindig más, minden peca más, tehát itt is biztos fogunk olyan dolgokat tapasztalni és látni, amit eddig nem. Ezen időszakban ugye minden halnak örülni kell, szoktuk mondani, meg szerintem más is így van ezzel, ezért nehezebb őket ilyenkor megfogni. Ugye a pont egy hidegvérű állat, tehát ahogy a vízhőmérséklet csökken, úgy az aktivitása is alábbhagy. Innentől kezdve azért nem keresi úgy az ételt, gyakorlatilag neked kell megtalálnod őket. A táplálkozásuk megváltozik ebben a hideg időben, ugyanúgy a helyeiket is ilyenkor előszeretettel változtatják. Keresik a mélyebb vizeket, keresik az akadós területeket, ahol kevesebb impulzus éri őket, ezért van nagyon nagy jelentősége ilyenkor télen a helykeresésnek. Ebben az időszakban ugye a csalizásnak a kérdése az gyakorlatilag kulcskérdés. Nagyon kevés etetés, abból is, ha lehet, minél kisebb csali. Én azt is javaslom, hogyha a bojlival horgásztak ezen időszakban, mint ahogy mi is tesszük, előtteni napokban már áztassátok le, mielőtt jöttök, minél puhább legyen a csali. Ezzel is időt nyertek. Koncentráltan nagyon keveset kell etetni. 5-6 szem bojlit szórunk az etetésre, ezt is felezve, harmadolva. Gyakorlatilag a horogcsalit is, vagy a hajszámon lévő csalit is ugye megfaragjuk, amennyire lehet. Úgyhogy így próbáljuk meg becsapni a moháshátúakat. Több-kevesebb sikerrel. Itt azért most egy-két szép halat azért már sikerült fognunk, de itt azért nem ezzel az attitűddel indultunk el, mint máskor, akár tavasszal, vagy kora ősszel, hogy nagyobb testű pontyokat próbáljuk meg becsapni, hanem egyáltalán, hogy pontyot tudjuk fogni. És azt gondolom, hogy egyelőre jó irányba haladunk. Ugye, mint mondtam, egy évben egyszer el szoktunk ide látogatni, és általában ezek a téli időszakok azok, amikor, vagy késő őszi, amikor ezt a tavat választjuk. Egyrészt a faház miatt is, ugyanis azért itt egy fokkal komfortosabb azért már, mint sátorban ilyenkor. Másrészt pedig korábban, amikor itt horgáztunk, nagyon szép halakat tudtunk fogni, és hát ennek a mámorába élve minden évben meglátogatjuk ezt a helyet, hogy hát hasonló szépségekkel tudjuk bővíteni a repertoárunkat. Úgyhogy hát tartsatok velünk ebben a filmben, és reméljük, hogy most is tudunk mutatni egy pár szép halat. Körülbelül egy másfél órával ezelőtt voltam bent tapogatni, helyet keresni, ahonnan igazából elhúz ez a szép tükrös. Nagyon szép narancssárga színekben pompázik. Nézzétek! Van benne egy kis kanyar, de hát kiben nincsen, ugye? Bent óriásit küzdött a vízen, gondoláztatott egy picit, hozott, vitt, jobbra-balra, forgatott, de szerencsére megvan. Nagyon szép színei vannak, szép hal,
14 kiló környékére satszolnánk. De hát nézzük meg, talán úgy egyszerűbb lesz. Ez az év számunkra 2 dologról szólt. Egyik az, hogy tartalmat tudjunk nektek gyártani, a másik pedig az, hogy saját csalival tudjunk horgászni. Gondolkoztunk itt Robival, hogy tudnánk kicsit még több dolgot hozzáadni a saját pecánkhoz, és kiukadtunk erre, hogy igazából megvehetjük mi a csalikat boltba, vagy bárhol, viszont az, hogyha a saját elképzeléseid alapján megálmodsz valamit, megvalósítod, és ráadásul még halat is tudsz vele fogni, az én úgy gondolom, hogy erre az évre visszatekintve egy nagyon jó élményt nyújtott nekünk. Úgyhogy reméljük, hogy az elkövetkezendő idében is eredményesen fogjuk tudni használni ezeket a csalikat. Peti haló után szinte egyből beköszönt nálam is. Petinek az egyik botja egész jól működik, már a 4. halat adta, én nekem ő az első. Annak pláne örülök, hogy egy ilyen szép hal az első, mert ez ugye télen minden halnak örülni kell, de ő azért még azt mondom nekem, hogy a 10 felettiekből való, úgyhogy mindenki pláne örülünk. Mutatom is, hogyha engedi. Kitérnék a tó egyéb halállományára is, ugyanis bármi pontyhorgászok vagyunk, és elsősorban a pontyot favorizáljuk, mondjuk az amúgy sem vetjük meg, de azért attól függetlenül ez a vízterület más horgászat kedvelőinek is egy komoly kihívás és egy komoly hely tud lenni, ahol hát akár álmai halált is megfoghatja, mondhatom ezt így is, ugyanis azért az igazsághoz hozzátartozik, hogy nagyon komoly tók és vízállománya van ennek a víznek, és nem ritkák az 50-60 kilós példányok sem. Tavalyi év folyamán egyébként, bár nem azt szerettem volna fogni, nekem is sikerült akasztanom egy 35 kiló fölöttit, és emellett nyáron, hogyha szerettek az amúrokat fárasztani, akkor lehet nyugodtan jönni, abból is egy nagyon tetemes állomány van benne, illetve pontyból kisebb, nagyobb, bármit meg tudtok fogni. Jó fehér halállománnyal rendelkezik, úgyhogy tényleg bármilyen horgászat, bármelyik fajtájának a kedvelőit tudja elégíteni ez a víz. No, hát véget ért a túránk, és ezzel együtt az év is. Amiért jöttünk erre a túrára, hogy ez sikerüljön az utolsó utáni pillanatokban egy pontyot fogni itt télen, ez szerintem sikerült. Igen, ezt azért lehoztuk, igen. Igen. Viszont az év végével ugye azt kijelentett, hogy ez volt az utolsó filmünk idén. Viszont jövőre folytatás következik, úgyhogy aki eddig feliratkozott, az nem maradt tartalom nélkül. És remélhetőleg, hogy lesz legalább ugyanennyi, hanem 2-szer ennyi feliratkozónk jövőre. Aki eddig követett minket, tartsa meg jó szokását, és ezután is tegye meg, legyen kedves. Illetve a social media felületeken ugye
Így van. Facebookon, Youtube-on, Instagramon kövessetek minket, nyomjátok a Mindenhol. lájkot, nyomjátok a feliratkozást, természetesen akkor, hogyha egyeztek azzal, amit mi képviselünk. És hát ugye mivel, hogy ez volt az utolsó film, így harmadjára is elmondjuk, ugye, így szeretnénk mindenkinek sikerekben gazdag, boldog új évet és kellemes ünnepeket kívánni. Így van. Köszönjük szépen, sziasztok! Sziasztok!